Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, mi van vele, hogy van ő, és neki is kezdünk, mindenféle faxli nélkül. Lássuk, hogy mit lehet tudni erről a szeretett személyről, mi van vele. Az élet mélységeiről gondolkodik, ez jött közben, mégpedig arról, hogy milyen hirtelen hozta az útjába a szívének kedves személyt az élet, és hogy ez milyen mélyen érintette őt valójában, bár lehet, hogy eleinte csak a szenvedélyt élte meg, az iránta való fizikai vonzódást. Lehetséges, hogy az volt, amit először magában megtapasztalt, és talán ennek a felidézése, vagy a gondolataiba hozása az, amivel most éppen tölti az időt, hogy hogyan alakult ez úgy, mármint a kapcsolata ezzel a szívének kedves személlyel, ahol most tart. És akkor megnézzük, hogy mit tudhatunk meg még arról, hogy ő mind gondolkodik, úgyhogy a gondolatra kérnék szépen még valami plusz információt. Milyen gondolatai vannak még? Lehetséges, hogy az otthonával van kapcsolatban, illetve az is lehet, hogy a szeretett személy otthonával van összefüggésben ez a gondolat, hogy például otthonban egyedül is szomorkodik, meg hogy vajon kerese magának valaki más személyt, ez az A-verzió, és lehet, hogy azon gondolkodik, hogy ő az ő gondolatait ezzel a szeretett személy iránt, a szeretett szívének kedves személy, hogy akkor megkülönböztessük, tehát, hogy a szívének kedves személy iránt ti gondolatai, érzései, azok nem biztos, hogy összhangba hozhatóak, legalábbis most nem gondolja így, nem biztos, hogy összhangba hozhatóak az ő családi mintáival, azzal a társadalmi közeggel, ahonnan ő érkezett, szóval bla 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 bla, egy csomó kifogás, mindenféle. És akkor így jut eszembe, bla bla, kifogás. Tegnapi videóban, amit most délután tettem közzé, abban volt bent, hogy napos oldal meg egyebek, és akkor ugye egy-két ilyen komment már jött hozzá, hogy nem sokan ismerik. Ezekről általában azért szoktam beszélni, mint ahogy mondom, hogy megjártam azt a állapotot is, és már tudom tapasztalatból is, és a tanulmányaim folytán is, hogy az első lépésre úgy kell kényszeríteni magunkat. És például, hogy a napos oldalt keresni kell az emlékeinkben, mert igazából bele vagyunk süppedve abba, hogy milyen nehézségekkel küzdünk, de olyankor mindig lehet találni egy olyan emléket, ami a napos oldalra emlékeztet. Például, akinek született már gyereke, akkor az az élmény, az biztos, hogy napos oldali élmény, amikor a gyermek megszületik. Szinte mindenkinek. Jó, lehet, hogy van egy-kettő, akinek negatív társulás is van, de a igazság szerint szerintem, amikor a picit az ember ott tartja a kezében, akkor az egy határtalan boldogság. És ez pont elegendő ahhoz, hogy ezt napos oldalnak tekintjük, és
az életünk megváltoztatása az az egónk fókuszának a megváltoztatásával kezdődik, az elménk fókuszát, és ha időről időre például ezt a mindfulness technikát is használjuk, hogy jó dologra fókuszálunk, például erre az emlékre, akkor egy idő után jó dolgok kezdenek el történni velünk. De ezt tudatosan kell csinálni, és bizony az első lépések azok nagyon is, nehéz. Tehát oda kell figyelni, és bármennyire úgy gondoljuk, hogy ez hülyeség, csak csinálni kell. Nem baj, hogy hülyeségnek gondoljuk. És ezért hoztam fel, mert ez megint egy olyan technika, amit azt gondolom, hogy mindenkinek segít, ha hisz benne, ha nem, csak csinálni kell. És itt ez az ember, ez a szeretett személy, ő gondolkodik, és nem a pozitív dolgokon gondolkodik ő sem. És erről jutott most eszembe, hogy bizony-bizony, meg itt is az látszik, hogy ő magába felé figyel, és hogy a szomorú dolgokat próbálja előtérbe helyezni. Ugyanakkor viszont azt gondolom, hogy az a dolog, az az esemény, hogy ő talált szívének kedves személyt az életben, az már önmagában véve egy pozitívum, és mindegy, hogy alakul a kapcsolatuk, a lényeg, hogy létezik az az ember. És az megint egy boldogító pillanat tud lenni. Úgyhogy itt, ha ő lenne itt, akkor neki is azt mondanám, hogy ne szomorkodj, hanem örülj annak, hogy már láttál egy ilyen embert, és a közelében lehettél. És akkor megnézzük azt, hogy mit akar az özvegyférfi. Arról mi tudhatunk meg még bővebbet. Két dolog van, itt megint lehetséges, hogy vagyis hát a szívének kedves személlyel kapcsolatosan vannak akadályok, mármint hogy azzal együtt megéljék a tartós és hosszú párkapcsolatot, azzal összefüggésben vannak akadályok, amelyek hát nehezen visel, amelyek lehetnek egy olyan személytől, vagy egy olyan körülménytől, akihez ő valamilyen módon kötődik, és az lehetséges, hogy például családi minta szerint kötődik, mert az anyukája például azt mondta, hogy te hozzád olyan lány nem való, és ezt még mindig nem tudja lerakni, akárhány éves is. Igen, ez egy külső körülmény. És aztán lehetséges, hogy az is, hogy ő neki van most, ezt le fogom cserélni ezt a könyvet, mert ez állandóan csúszkál. Szóval, hogy neki van most egy családja, aki akadályként merül fel az életében, vagy ő úgy éli meg, hogy az akadály, és ezen jár az agya, és gondolkodik. Mi itt még ez a szerencsétlenség? Erre kérnék szépen, hogy mi az a szerencsétlenség. Hát az, hogy szeretné ezzel a szíve hölgyével, vagy a szíve választottjával megélni az örömteli órákat, de úgy látom, hogy az is nehézségekbe ütközik, és hát csak a remény maradt meg neki. Úgy látom, hogy az ő gondolatai hát körül forognak. A problémák és a problémák körül. Tehát, hogy az előbb nem véletlenül mondtam el a napos oldalt, úgy látszik, hogy ez őnála is nagy jelentőséggel bír, hogy jó lenne, hogyha hallaná ezt, és akkor áthelyezné a fókuszát. De akkor megnézzük, hogy a néző, vagyis hogy te vagy az a szívének kedves személy, aki ott az előbb kijött, akire ennyire
ráviszi a figyelmét, a gondolatai körülötte járnak. Körülötted járnak? Megkérdezzük. Szóval a kérdés most az, hogy ez a szeretett személy gondolatai milyenek a nézővel kapcsolatosan, mit gondol róla, úgy általában véve minden, mit gondol a szeretett személy a nézőről. Ez a kérdés, mit gondol a szeretett személy a nézőről. Nos, lehetséges, hogy ő neki, ha rád gondol, megváltoztatod az ő véleményét, vagy az életét, szokásait, azt, hogy ő mit tartott korábban fontosnak, például a komfortzónáját, vagy képes esetleg miattad kilépni a komfortzónából, esetleg hátat fordít olyan személyeknek az életében, akik korábban fontosak voltak neki, de az is lehetséges, hogy inkább a hit felé fordul, mert például azért fordulhat, mert hogy ő maga nem látja a megoldást a szituációra, amiben van. Ugye az előbb ott láttuk, hogy rengeteg problémával küzd, és nem látja a megoldást, és akkor ő úgy gondolja, hogy akkor hát itt már csak az égiek segíthetnek. De akkor meg is kérdezzük, hogy milyen változásról van itt szó. A halálra kérnék szépen. Itt arra azt érzékelem, hogy a veled való találkozás a házasságról, a tartós kapcsolatról vallott nézeteit változtatta meg, de rendkívüli módon. Lehetséges, hogy a ti találkozásotok az egy 3-as kapcsolódás volt, vagy még most is az, de amikor találkoztatok, akkor nagy valószínűséggel az volt, és amit veled megtapasztalt, az ő benne ilyen elemi szinten rezgett vele együtt. Olyan, minthogyha úgy érezte volna, hogy ez az a kapcsolat, amit ő mindig is egy kapcsolatról gondolt. Tehát, hogy valami ilyen aha élményt tapasztalt meg, amikor veled volt, vagy veled találkozott, hogy igen, nem csak ábránd volt, nem csak én gondoltam így, hogy létezik ilyen kapcsolat, hanem valós, igen, ezt érzékelem most, ezt a nagyon is örömteli érzést, amikor így rád gondol, és akkor most az örvendezésre kérnék szépen. Lehetséges, hogy anyagiak miatt, vagy munka miatt, most éppen nem vagytok együtt, az is lehetséges, hogy túlságosan is az anyagiakra helyezi a fókuszát, és azt gondolja, hogy az abban rejlik, vagy hát inkább múlt időben, mert most sokkal jobban, erősebbnek érzem itt ezt a hitnek a dolgát. Tehát lehet, hogy a múltban nagyon fontosnak érezte azt, hogy a munka, meg a pénz, és akkor az is lehet, hogy most már, vagy te is mondtad neki, hogy az annyira nem fontos. A lényeg az, hogy olyan, mintha most már ő kezdene rájönni, és mint mondtam, hogy kezdve ráébredni arra, hogy ő kicsi ahhoz, hogy ő megoldást találjon mindarra a problémára, ami most őt nyomasztja, és akkor ezért talán a hit felé fordul, és akkor itt most az állandóságra kérek, hogy miért van ez itt, mit tudhatunk meg erről.
Hát nagyjából, amit elmondtam, tehát, hogy nem találja a megoldást, viszont ott vagy az ő kívánságlistájának a tetején. Tudja, hogy rengeteg akadály és nehézség van, de a hitét arra használja, hogy ezek szűnjenek meg, ezek a nehézségek, és közelebb vigyen hozzád. Hát ettől szebben szerintem lap ezt nem is tudná leírni, mint ahogy itt van. Úgyhogy nagyon érdekes. Még mindig az nekem, tehát teljesen mindegy, hogy hány kirakást csináltam, újra és újra meglepődöm, hogy milyen kifejezőek tudnak lenni. De megnézzük akkor, hogy milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek a néző felé, mit érez a néző iránt. Erre vagyunk kíváncsiak, és ezt kérdezem, hogy ez a szeretett személy mit érez a néző iránt, mit érez. Ahogy raktam ki, az jött közben, hogy nincs benne bizonytalanság a tekintetben, hogy vele lenne boldog. Szóval magabiztos abban, hogy ti együtt lennétek boldogok, a ti kapcsolatotok az határozottan egy jó kapcsolódás lenne, és akkor itt most kérnék szépen a házasságra. És lehetséges, hogy az imáiban kérte, vagy még mindig kéri azt, hogy ő neki hadd teljesüljön az a kívánsága, hogy az érzelmeit megélhesse. Még ez is elképzelhető, hogy ezért imádkozik. És akkor most a hamisságról kérnék szépen. Hát, ugye az előbb fordítva jött ki, hogy ellenség, hamisság, vagy vesztés, tehát, hogy itt megint arra, hogy az ő vágyai beteljesülésében rengeteg akadályozó tényező van, és azt hiszem, hogy itt az ő neki a családhoz, az eredetéhez, a rokonságához kötődő nézetei, gondolataiban történik változás. Lehetséges, hogy pont ezzel a nehézségekkel, az akadályokkal összefüggésben, amelyik megakadályozzák azt, hogy ő a vágyai irányába menjen. És a bíróra is kérnék szépen még. Úgy látom, amit mondtam az elején, hogy már nincs kétsége afelől, hogy ti nagyon jó párost alkotnátok, vagy alkottok, és itt megint azt erősítették meg, hogy a hirtelen változások azok már a múlté, ezt a magabiztosságot, ezt már így szilárdan érzi, és szilárdan meg is van benne folyamatosan, mondjuk így. Tehát nem az van, hogy ma így gondolom, holnap meg másképp, tegnap meg egészen más volt, hanem hogy most ez már egy ilyen kezd kikristályosodni,
és ez szerint gondolkodik. Jó, megnézzük akkor, hogy mire számíthatsz a következő néhány napban tőle. Lehet-e valami közeledés, találkozás, beszélgetés? Itt most nem mutatták a lapok azt, hogy külön lennétek, vagy együtt lennétek. Eddig erről így nem nagyon esett szó, úgyhogy a kérdés az az, hogy ez a szeretett személy től mire számíthat a néző a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől. Hát egy biztos, hogy az érzései azok megmaradnak, bár azért, mert úgy tudja megélni, hogy nem tudja megélni, ezért meglehetősen lehangolt lehet ettől. Ugyanakkor igyekszik a köztetek lévő távolságot végre lerombolni, vagy legalábbis ez a célja, de akkor most itt az utazásra kérek rá, hogy lesz konkrét valami. Jaj, annyira reménykedtem, és azért is erre raktam először, mert hogy ugye az én értelmezésemben az utazás az mindig konkrét cselekvést jelent, de itt, ami kijött rá ez alapján, én nem mondanám azt, hogy de tutira jönni fog. Ami tuti, az, hogy mint mondtam az előbb is, hogy már nem bizonytalankodik, hanem itt egész mélyen a lelkéből, a lelke mélyéből biztos abban, hogy te vagy a szívének a választottja, és ez csak erősödik az elkövetkezendőben. De akkor mi ez a szomorúság itt? Ki lesz szomorú? Mit jelent itt? Hát lehetséges, hogy olyan dolgokat érez, olyan dolgokról érzi azt, hogy elveszíti, ami valójában sosem volt az övé, és itt megint megjelent az özvegyasszony, sőt, nagyon sokszor megjelent itt most a kirakásban, tehát mondtam már korábban is, hogy lehet az életében egy olyan személy, egy olyan tényező, aki hatással van az életére, és például itt jelentheti azt, hogy ez a tényező, aki lehet személy, de lehet más is, munkatárs, munkahely, bármi, ami megakadályozza őt abban, hogy ténylegesen megszüntesse ezt a távolságot, ami közöttetek van, és a lelki kapcsolódásra marad csak lehetőség, mert ő az, aki útban van, aki akadályoz titeket. Ez most azt látom, hogy nagyon-nagyon szép kirakás, nem mindenkire vonatkozik sajnos, és nem is biztos, hogy sajnos, mert azt hiszem, hogy ezt leginkább olyanoknak ajánlom, akik hajlandók beleérezni a másik személynek az érzéseibe, ugyanakkor pedig nem akarják levenni róla a terhet. Mert az a teher, amit itt láttam, amivel ő most küzd, azzal neki meg kell küzdeni. És ez sem nem jó, sem nem rossz, tehát sem elítélni, sem díjazni, dicsérgetni így
a sorsot nem kell emiatt, hogy ő most megkapja ezeket a feladatokat, ő most éppen azt éli, amit élnie kell, és aki ezt képes így elfogadni, és mindamellett a saját feladataira is fókuszálni, hát leginkább ők örülhetnek, hogy egy ilyen nagyon-nagyon szép kirakás jön, mert a többiek legfeljebb azt mondják, hogy mit kezdjen vele, de ezzel tényleg csak azt lehet kezdeni, hogy örülni, hogy a másiknak ilyen fontos a néző, hogy ilyen fontos vagyok, hogy ilyen nagyon mélyen érez, és lehet, hogy ebből nem lesz semmi. De ettől még maga a tudat, amit ott az előbb már kijött, hogy de van, hogy pont az van, ez őt is boldoggá teszi, és a nézőt is, mindenkit arra kérek, hogy ezt élje át, hogy ez önmagában véve is egy boldogság, hogy van a világon egy ember, aki ő rá így gondol. És az ember nem számít, hogy mit csinál, de ő így gondol rám, és akkor ez a sötét oldal helyett a napos oldal megélése, amikor egy ilyen szituációt így élünk meg. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönöm, ha megnézitek a videót, ha egyéni kirakást szeretnétek, akkor megtaláljátok a leírásban, mind az elérhetőséget, mind a videós kirakást. A kommentben nagyon szívesen olvasom, amiket írtok, a véleményt is, azt is, hogyha megírjátok, hogy hogyan, mit találtok ki arra, hogy hogyan éljétek meg a napos oldalt, amikor egyébként nem túl rózsás és vidító a helyzet, azt is, vagy megírhatjátok úgy magámba is, azt is szívesen olvasom, és köszönöm, hogy itt vagytok és nézitek, köszönöm a lájkot és a feliratkozást, és néhány hiányzik már csak az 5500-hoz, úgyhogy lehet, hogy holnap érkezem az 5500-as bónusszal, majd meglátjuk. Szóval figyeljetek ti is, én is figyelem, és mindenkinek minden jót kívánok addig is, sziasztok!